Basszátok meg, mi van ott a dombtetőn a csávó. Ott szaladnak. Ott. Legyen ideje a Szacskolnak is, meg a Norbinek is lőni, kizes. No. Elég az itt is meg a csíkok arra fele. És ide jöttek ki, figyelj, ott van az izé. Jön. Ott szét van törreget, meg elment. Ledánolta minden, bazd meg. Akkor gyerünk, mert fel van szerpje. Már kapja, megcsinálta. Fent a háztetőn kapja nagyon csúnyán. Nagyon kurva. Egy itt van. Trofi nincs senkinek, itt vannak alattuk. Van még egy. Jövök helyetted, aha, kaptam a Semtexet. Én is kaptam. Danos, 2 Dan. Én egyet befejeztem. Jön egy kocsi. Itt van még egy van. Másik Dan. Ott a Danos. Mögötted Danosom. Kiszaladt a Danosom. Hova lett? Kösz. Kiszaladt a gyerek. Gyertek vissza. Gyertek fel. Lehet, hogy én voltam. Viszont menni kell befele. Ledánoltam itt egyet. Engem is közbe. Megy rá a preci. Elmentek. Szép. Danos 3. Most kell elkudni. Az igen. Akkor gyerünk. Hol a faszomban van? Mennek a vízbe jönnek. Danosok? Egy tört kéken. Amelyik kifutott, az tört. Hátulról jönnek a füstbe. Igen, ezt mondtam, hogy arra fele kell ugorni, merre van a tört. Jövök felétek. Gyertek. Álljuk a picsámba. Menjünk is tovább. Előttem van egy palit fent. Hol? Down. Fent a tetőn. Aha. Gyertek mellőbb, itt is Gyertek a úgy füstbe. láttam. Gyertek a füstbe. Te bejárok. Vannak itt szerintem. Van munibox? Jajgrál. Hol vannak? Füstölnek nagyon. Lenne a vízbe. Egy dános a vízbe. Ott van tető, fenn van a dombon. Lementek gázba. Hol vannak a többiek még? Lehet a vízben vannak. Fönt a hegyen. Mint? Egyik szalt föl. Még egy ember van. Megvan. Sajnálom, hogy gyerek. Gyönyörű gyerekek. Geci. Ez darab volt, Geci. Azt a kurva. Hú. Ezt visszavazd meg a sírból, Geci. A sírból. Uda jó volt a pozinki, uda jó volt. Bazd meg, de ezeket szeretem, az ilyen pörgős üzeket, Geci. De jó. Nagyon kéne menni. Hol van ez a sok? Ott van. Hát igen, köszi. Menjünk a vízbe?
Elő! Nem állt, nem tud lőni ez a faszopók, úgyhogy... Itt van nálam a vízbe egy... Nem tud leütni. Építni akar. Leüt vagy meg. Ez az. Még egy van. Két csapat, 3 ember. Leütök, nem látom, hogy hol van. Kim van a parton egy. Menjél már ki. Nem megy ki az emberem. Itt van. Szép! Ez az. Kurva anyád. Ez az. Hú, ez nagyon nehező. Szép volt. Szép volt, Szacskó. Szép volt, Sacskó. Ez hogy hagytad össze, Vali? Ezt a sírból és azon túlolkoztuk vissza. Hát ha nem veszlek vissza, nem bírom lehozni egyedül. Nem. Még így is bazd meg egy pinahajszálon lógott. Szerinted most mennyire idegesek van? Két ember, aki ilyen zero fegyvere visszajön, vagy no pajzs, semmi. És kijönnek a gázból, és... Csak Jönnek retén felfel előttünk. Jönnek nálam. Bassza meg, nincs pajzs. Gyere vissza. Jövök vissza. Lentről jönnek, jobbról. Kapták, egy meg volt. Elrautó mellett. Ott már kaptam egy szálltát. Down, ott van a gömbben. Szép, meg volt. Még egy van, sniper. Tört az is tört. Elbújt, ott volt hátul. Ez nagy megharapja. Arra hagyjon meg, még harap is. Wow, meg. Mit vagyok, Kettő? Van meg 8 órám, mit vagyok? Ne veszítsük el, bazd meg a lódit. Ha meg be kéne jutni a izébe, körbe. Oldalról néznek. Nézd még. Nagyon nagy a baj, gyerekek. Jönnek még. Beszorulok? Enemy drop. Itt van. Lódóton van, lódóton van. Itt van egy visszahívó. Aha, engelős lőnek be. Ott kurva, te mocskos geci. Szonál. Nincsenek. De vannak. Itt vannak. Tudom. Tartsátok, szedem magam. Tartsátok. Tört. Más valakinél van? Egyik danos. Gyere. Kettő darab. Nem tudok szedni, bazd meg. Nem, mert pisztolyom van. Egy lobbyban van. Meg volt a második is. Danos. Megvan mindegy, team wipe. Szép. Isten rakjon meg. Nem én vagyok a legélesebb fős. Danos. Pajzsolok, itt Fenn a tetőn a pali. Isten tart fenn a csávó. Hol van vajon?
Törik. Down. Tényleg. Nagyon szép. Ennyi gyerekek. Olyan volt, de én csináltam volna. Még szerencsé, hogy fölvettem.